Na gyerekek, az van, hogy kiírtük a temetőbe, ugye bár meg lett a 15 000 feliratkozó is, hát ilyen külön kiadás című dolog. 10 méter itt van mellettünk már a temető bejárata, úgyhogy írtózatosan be vagyok szarva, itt valami hangot is hallottam itt az előbb. És állítólag őrök is vannak, úgyhogy menjünk a temetőbe. Jól néz ki a seggem? Na azért, jó, csitt. Hú, meg éjfélkor én még soha nem voltam temetőbe, gyerekek. 23 óra 11 perc van, gyerekek, és mi a temetőbe járkálunk 15 000 feliratkozó alkalmából, úgyhogy beszarok. Furcsi, én hazamegyek. Félek. És hogyha rálépek valami embernek, ahol... Furcsi. Kérdeztem édesdrága nagyanyámtól, van-e itt ebben a temetőben valami olyan ember, aki ilyen sorozatgyilkos, hogy meglátogatnám a sírját. Hát amúgy van, de nem fogunk oda elmenni, mert nem szeretném. Nem szeretném azért. Ami most nem vagyok annyira beszarva, már nem azért, lehet, hogy el fogom szólni, de így megyek előre. Hát az egy gyertekszel. Láttad ki? Én azt a piros cuccot én nem láttam odáig, már nem azért. De látom. Láttad? Na. Én nem. Menjél már. Látom azt a piros cuccot. Lehet, Hát én is látom, csak eddig nem láttam, Ricsi, az a baj. Ja. Lehet, hogy evel csalogat oda téged, hogy... Mi a Mi van veled ilyenkor? Evel csalogat ide. Hogy oda menjél és megcsodálod, utána meg elkap. Hallod? Micsodát? Hallottam ilyen húfogást. Én is hallottam ilyen hú. Most... Ja, hallom, geci. Ricsi, hazamegyünk, Ricsi. Megölelhetlek, Ricsi. Ez mi a faszom? Meg én is beszarok, geci, mi van ottan? Nem látod így a homályban ott elől a... Jó, hát én mindjárt beszarsz, geci. Ricsi, mi van? Szerintem ez valami macska. Jó, menjél már előre. Anyám. Esküszöm, hát... Ricsi, de azért hátra is néz. Hát Ricsi, ne hülyéskedj velem, hát én hogy tudok hátra nézni? Ez a kurva húgás, én úgy beszartam amúgy, rendesen szívem dobok. Azt hittem ő valaki itt meg a... Hol? Hú, oda néztem és azt hittem, hogy valakinek az ott a feje meg a kurva élet. Ne basszál, de fél. Hátom a szőr feláll. Még mindig hallom. Megkeressük. Egyre hangosabb. Megkeressük azt a hangot, azt a forrást, ahol hallatszódik ez a hang. Ilyen hú. Kurvára, hogy nem is bagolja, bazd meg. Jaj, geci. Még mindig hallom. Én is, de ez nem a temetőből jön. Hát nekem mindegy, hogy kiment a temetőbe valaki. Mi? De ez nem is bagoly, vagy galamb, hanem valami hú. De valaki... nem tudom. Azt hogy milyen lenne, geci, elkapnál, akkor élve elásnának itt valami sírba, geci. Miért beszélsz ilyenekről, hogy ilyenkor? Hát mert temetőben vagyunk. 3 óra 18 perckor. Gyere, még visszamegyünk a temetőbe. Halottas házba be lehet menni? Nem lehet bemenni, de... Jó, ne basszál már fel, geci. Hallottad? Nem hallottam Egy semmit. ilyen lépés. Nem hallottam Lépés, semmit. hangok. Hát akkor az enyém volt. Nem, gyerekek. Be lehet menni amúgy? Nem, de benézhetünk. De be van zárva? És talán van rajta riasztó. Be van zárva, de nézzünk be. Azért legyek én is a képbe. Így azért. Ne hagyj itt Ricsi egyedül! Na! Jó, van már engem érdekel a dolog, hogy van erre. Engem is érdekel, csak vigyél engem előre, hogy én leszek a... Akkor menjél. Jaj, geci, menj már faszom, hogy minden egyes széknél megállsz, geci. Most így bejön. Jó, menj. Most itt a képnél bejött volna valami arc. Gyere már, geci. Ricsi, ne hagyj itt! Ricsi, ne hagyj Gyere itt! már. Ne hagyj itt! Ne hagyj itt! Most bejött volna az ablakból egy csaj, Hát... csajnak az arcát, befostam volna. Befostam volna, de ott haltam volna meg. Hát én meg úgy elfutottam volna a videóban együtt, az enyém lett volna az egész csatorna.
Leültünk egy kicsit pihenni, mert be vagyok szarva. Őrök szerencsére nincsenek temetőben, úgyhogy csak mi ketten vagyunk, milyen meglepő. Én nem is szoktam ide járni azért, mert eleget leszek én itt. De az a... Úristen! Na, bocsi gyerekek, az előbb kikapcsolt a kamera, nem tudom, mi a rossz baj volt vele, de ez is ad egy kis parát, hogy lehet egy olyan szellem, most ez jár a fejembe, hogy lehet egy olyan szellem, aki azt akarja, hogy mi ezt az egészet ne vegyük fel, és próbálja kikapcsolni a kamerát, hogy ne történjen meg ez az egész felvétel. Komolyan meg kéne húzni azt a harangot. Ne húz, hogy akarod meghúzni? Mindenkit itt a temetőben. Ne ébresztem fel itt senkit, még én itt vagyok, addig ne ébresztem. Jó, akkor jó. Eddig úgy meghúznám. Majd te otthon meghúzod a dolgaidat, jó? És nem fogod a harangot meghúzni. Jó van. Menjünk itt fel. Menjünk úgyis féltél attól a nőtől. De oda már elment a fény. Elment a fény a nőtől. Te már látod a fényt? Én már nem látom. Ne Én basszatok. kurvára nem látom már a fényt. Ricsi, ne hülyéskedj velem. Komolyan? Menjünk haza. Hát nincsen semmi. Menjünk haza. De hogy menjünk haza. Tuti ott van még a fény, csak. Gyere már. Álljál már ide előbb. Jó, meg ott van, jó, megvan. Ott van. Megvan? Úgy látszik, ott az a kis fény, ott az ujjamhegyen, ott az a fény. Azért voltam beszarva. Azért voltál. Itt az út közben nem lehetünk párát. Ha megint Mi volt? lekapcsolt. Vagy a fény nem merült. Annyit mondanék még, hogy kb. A temető közepén vagyunk, és tiszta sötétben. És kurvára sötét. Tiszta sötétben, igen, csak ez a kis szar világít itt. Csak a gyertyák mennek meg a kamera. Mert mindig hallom azt a húhogást. Nincs ott semmi. Gyere már, menjünk már haza. Gyere már. Ricsi, be vagyok szarva. Gyere már, bazd meg! Attól fogok beszólni, hogy ordibálsz. Gyere! Attól szarok De be. tiszta sötétben eddig láttam is valamit, most már semmit nem látok. Én attól szarok be, hogy bazd meg, hogy ordibálsz. Te nem attól fogok be, hogy most látok egy filmet. Gyere már! Hamarabb beszarok tőled. Mi a geci volt? Rák volt! Ricsi! Valami mókus. Ricsi, hagyj! Menjünk innen a rákba, kiléptem a kapun, engem már nem lehet. Na, hajtod bezárni. Így jó. Na gyerekek, ennyi lett volna akkor ez a kisebb fajta videó. A temetőben lemerült az a szar, úgyhogy ne haragudjatok miatta. Fogok rendelni hozzá egy töltőt, csak most köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és hogy nem hallottad? Én ma mindent hallok. Lehet, hogy én vagyok begolyózva. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, tartsatok meg szokásaitokat, nézzetek továbbra is Paxel videókat, na, puszi nektek kincseim, sziasztok, és most megyünk haza, mert be vagyok szarva. Indulok haza szépen. A drága látós operatőröm ugyebár itt hagyott, majd én menjek haza egyedül. Kedves voltál. Jó, ne ugass! Ne ugass! Mit nézel, kutya? Ne nézzél már! Beszarok tőled! Ne nézzél!